Főzőverseny, kézműves foglalkozások, sport, kutyás bemutató és minden, ami belefér egy családi napba. A Kistarján Egyesület szeptember 11-én újra megrendezte hagyományos családi rendezvényét, megszólítva elsősorban a belváros lakóközösségeit. Idén is volt családi vetélkedő, minden idők legtöbbje, 27 csapat nevezett a játékos megmérettetésre. A legjobbakat külön díjazták, ez alkalommal a dobogós helyeken többen is osztoztak. Nem maradhatott el a szabadtéri főzőverseny sem, most 7 csapat mutatta be főzőtudományát. Többek között babgulyás, székelykáposzta és zöldséges bableves is készült a kondérokban. Az ételeket zsűri értékelte, ez alapján születtek meg a végső eredmények.